No hát, köszöntenék szépen mindenkit iszonyatosan nagy szeretettel. Ez itt a Minecraft Hardcore első része lenne, és én pedig itt a Beastix vagyok. Ez nagyon ilyen digischen szólt, hogy én pedig itt a Beastix vagyok. Na mindegy, srácok, nyomjuk nagyba. Drága komák. Kicsikét még laggos lesz így az elején a videó, ugyanis most kreáltam ezt az egész világot, és nem vártam arra, hogy... Hű, ez itt nekem iszonyatosan hangos. És nem vártam arra, hogy betöltődjön az egész generált világ, szóval egy kicsikét nagy lag lesz így az első pár percben. Szóval elnézést kérek így mindenkitől. A látószöget pedig nem tudom, hogy hányason van, mert elég zavaró, de lehet, hogy alapon van, csak én vagyok ilyen hülye. De szerintem ez így normálom van, csak nem tudom, régen Minecraftoztam már. Ejde láva. Nagyszerű. Jó sok hús lesz itt, ugyanis rengeteg állat van itt. Egyből ide begenerálódtam. És hát hardcore, szóval gyerekek, tudjátok, hogy mi van akkor, hogyha meghalunk. Igen, mindenki tudja, nagyszerű. Szóval, ha meghalunk, letörlődik az egész karakterünk és az egész mentésünk, és akár játszhatunk vele 10.000 órát, akkor le fog törlődni így is, meg úgy is. No, de szóval. Itt az Unturned játék után egy picit most furcsa Minecraft-tal játszani. Hú. Craftolunk botokat. Nem így. Ilyet. Kell egy csákány. Plusz kell egy fabalta. És ezeket így nagyba így elrakjuk. És akkor jöhet a állatvadászat. Kőkeményen nagyba, erősen is vadan. Jössz vissza? Hát a hús a legfontosabb skacok. Anélkül nem lehet túlélni a Minecraftot. Semmilyen Survivor játékot nem lehet túlélni élen, nem is víz nélkül. De hát ebben a játékban hálaig egyelőre még nem találtak ki a drága Mojang, ugye a fejlesztő, a Minecraft fejlesztője, hogy kell nekünk olyan, hogy ivászat. Na hát akkor az lenne még egy elég durva cucc. Pumpkin, azaz tök, koma. Zsír. Azt hiszem ezt be lehet rakni, nem? Aha, zsír, most már lesz magunk is. Ugye legelején már szépen elkezdjük begyarapodatni a delevér. Szóval, ott lesz ágyikónk is egyelőre. 2 van, csak hát lesz több bárány is. Van bőrünk is, amiből meg majd ruhát fogunk craftolni. Pontosabban armor, csizmát, meg ilyeneket. Egy szóval, hoppá, tölgyfa. Bocskoma pont miközben ettől a nyakat kitört, és a lábujjat pedig ketté repett. Hát ez van, drága koma. Mindenki egyszer meghal, ugyanúgy, mint én egyszer hardcore-ba úgyis el fogok patkolni. Tök mindegy, szóval én azt mondom nektek, drága komák, hogy muszáj szegény kis állatkákat megölni, ugyanis ha nem ölöm meg ezeket a komákat, akkor így nem lesz ebből semmilyen túlélés. Azaz adjad neki. Néha lesz lag, és új videófelvevővel dolgozok most a Bandicam nevezeti programmal. Jössz ide, te mocskos szemétláda. És hát így, úristen, 25 hús, meg 9, jesszusom. Azt van egy jó pár. Mit is akartam volna mondani? Szóval igen, vadonatúj felvevővel dolgozok, és igazán ma most ezt kell tesztelgetnem mindenféle beállításra, hogy lesz majd legjobb. Próbálok abban majd egy videót is készíteni nektek, majd szépen mutatom nektek, hogy milyen lesz az egész. Hogy milyen beállítottság mellett veszem a felvételt, mármint a játékot, milyen beállítottság mellett veszem. Hoppá, beakadt hirtelen a ütési gomb. Szóval így azért néha azért jönnek ilyen egy-két nagyobb laggok, azokat egyelőre még nem tudom kijavítani, de próbálom majd időközben, ha jobban meg fogom kezeltetni a Bandicamet. Ugyanis nem videó mellett állítottam be, hanem így saját magamtól, aztán most egyre még nem a legjobb, aztán majd nézek róla a videót, hogy jobb legyen, a legjobb legyen. Szóval van most ez az Unturned nevezetű játék, ami szerintem eszméletlen pöpec, és nagyon-nagyon jó, abból pedig egy sorozatot is indítottam, ugye tegnap elkezdtem a legelső részét felvenni, aztán aznap fel is töltöttem, és most így szerintem minden nap legalább egy videóval próbálok kedveskedni nektek, hogy tényleg így beinduljon végre a YouTube csatornám, amit annyira vártam már régebb óta, csak aztán belustultam, és nem csináltam így igazániból videót, de most meg lesz
mindennek meg lesz majd így a rendje. Csinálok a videókonvertálomról egy tutorial videót, plusz azon kívül pedig meg majd a Bandicamről is ugye szeretnék csinálni egy ilyen videót, hogy ugye mit, hogyan használok, hogyan kell kezelni például a Bandicamet, stb. Meg ugye a hogy hívják ezt, mi ez? A videókonvertálót. Közben elnézést kérek, mert kezdek kiszáradni, és én általában mindig nyáron fázok meg. Tényleg, tehát én télen sose fagyok meg, sose fázok meg, sose leszek beteg szinte. És basszus, amikor arról van szó, hogy nyár van, akkor én tudja, hogy megbetegszek. Nem tudom mi ez. Hogy az ember baszki nyáron, amikor legjobb idő van, akkor hajlamos a megfázásra. De hát ugyebár a vírusok adják ugyebár az embereknek a fertőzést, ugye, hogy beteg lesz, tehát egyáltalán nincs ahhoz köze, hogy hideg van, veséd megfázik, meg ilyenek, ezek hülyeségek, mert szerintem a vírusoktól lesz az ember beteg. Akármilyen évszak van, az ember a vírusoktól lesz beteg. Nem okoskodásból mondom, de ezt egy tévéműsorban hallottam. Én is néztem azt a részt, és tényleg igazuk volt igazából. Szóval azért szoktam én nézni a jó kis műsorokat, aztán így az ember okosabb lesz tőle. Szóval, király. Csonti Jánost hallottam a háttérben, miközben csapja nagyba a hónalját az íjával, és közben ostorozza magát a fésűjével, amit a Rózsa vett neki, a szomszéd Gizinek a lánya, Róza. Na de mindegy. Megint kell egy crafting table. Pam pam. Jöhet akkor egy gáztűzhely, azaz egy kemence. Ja, mit csinálok? 10 kell legalább, ugyanis most még craftolni akarok. Craftolni szerették. Mindenképpen szükségem lesz legalább 2 darab kőkardra. Plusz legalább 2 darab kőcsákányra is szükségem lesz. Ezt az idióta mérföldköves valamit, ezt hogy lehet kiállítani, mert be van bugolva. Ez egy ilyen mérföldköves nyomorultság. Istenem, de irritáló. Szóval elnézést kérek. Oh my god! Hogy megváltozott a faszén? Oh my gosh, fiúk. Ez elég furcsa. Ezekre nem lesz egyelőre szükségem. Yeah, van faszén. Szia Jani, mi újság van? Rohadjál meg. Úristen, nagyon-nagyon kevés lesz a fa. Szóval menjünk vissza. Utána craftoltam egy baltát, majd bedobtam a izéba. A poklok gyomrába. Menj már. És megy le a napocska is, király. Éve amikor bagos a Minecraftnak az ilyen dobálós hülyeségei. Gyerünk. Még egy utcsófát kivágok. Súgy. Ezt egy kicsit ezzel kibővítem. Ne, király. Jó, gyorsan. Na, király. Útközben szeretnék craftolni még egy
kemencét. Ugyanis. Szükségem lesz még húsra is. Azt mondja 8, 16, 24, 32, akkor 8, 16, 21, 32, összesen 4 darab faszén kell ahhoz. Tölgyfát megkraftoljuk, van belőle 44, bőven elég lesz. Hol van a pokol-pokla nevezetű helyiség? Tök maga, nem kell. Voltakat egymásba rakjuk, tölgyfát sem nem kell. És akkor gyorsan megkraftolok magunknak egy ágyat. Alulra a deszkát, deszkaborítást. Alszunk egy finomat. És akkor megvárjuk szépen, hogy nappal legyen. Ó, már reggel is van nappal. Nagyszerű. Egy igazi kolbászlencse. Viszük szépen a szenet, ugyanis sokat nem fogunk látni a barlangba, ha nincsen fákja. Ó, hát már van 60. Én azt mondom nektek, hogy annyi bőven elegendő lesz, sőt még viszünk húst is. Plusz craftolunk egy chestet ide magunknak. Itt egy ládikó. Berakjuk. Ide ezt, be. Itt még mielőtt elindulnék, akkor én azt mondom nektek, hogy craftolunk még egy párat, aztán utána indulunk nagyba. Csak még várni kell egy picit, amíg én ezt szétborítom itt nagyba. Kicsikét legyalulunk a falból, köveget, igen. Jaj. Egy ilyen részt, egy olyan körülbelül 30, nagyon max egy ilyen kicsit több mint 30 percesekre gondoltam, tehát az olyan iszonyatosan nagy videó mennyiséget nem akarok felállítani. Úgyis nagyon-nagyon kevés a nézettség, és ki tudja, lehet, hogy csak rákattintanak, aztán kész. Na, még várunk. És kész is van a faszén. Hoppá. Akkor felét itt bent hagyjuk. És a maradéknál meg még 2 darab ilyet berakunk. Né. Ezt most már csak kisüti magának, aztán csókolom. Szépen a gyönyörű kis vasérceket szépen hozzuk magunkkal, ugyanis hát miért is hagynánk itt, hát azért hülyék nem vagyunk. Ahogy a jó kis MediaMarkt mondja mindig, hogy mert hülye az én nem vagyok. De jó ég mennyi darab vasérc van itt lent. Nekünk ez nagyszerű. Vasas testvérek. Azaz. Oh my god. Mi ez a hang? Jön a csontváz Jani. Ezt még kiszedjük, ezt ide visszarakjuk. Úgyhogy kiszedjük, ezt innen kiszedjük. Júj, vasérceket berakjuk, ezt innen kiszedjük. 2 darab faszenet berakunk, így né. Jó, remélem, nagyon-nagyon remélem, hogy útközben még találni fogunk szenet, ugyanis iszonyatosan kevés szenünk marad, de hát elvégre is még van 60 darab cuccosom. Bőven elég egyelőre. Na de, induljunk most már megfele szépen, mert itt sosem fogunk... Ó, hát már ott is van a legelső széndarab, amit itt lehet látni, találni. Egy is bőven elég, mi megelégszünk azzal az... Ó, hát nem, ha van még itt, jó, van egy még. Ó, hát jó van. Nincsen akkor, nincs aggódás, van bőven szén. Gyönyörű szép ez a szén látványa, komolyan. 2-3 rész után meg már általában annyi szokott lenni a szénbe, hogy nem tudom hova rakni, aztán inkább nem is hozok semmennyit. Hogy fölösleges az egész. Az igen, az lesz a vasérces cucc hely. Összes faszenet, azt ide visszarakjuk.
Oh, this is az epicness song, nice. Na de. Most már tényleg lassacskán el kéne indulnom. Mielőtt megcraftoltam a kis kardomat. Nem. Akkor majd most fogjuk szépen megcraftolni a kardot. 2-t is craftolunk. Szépen gyönyörűen. Né. Plusz még egy vascsákányt is. Sőt, akkor már még egyet craftolunk, még egy vascsákányt, és akkor mindenben meg lesz a 2-nk. Plusz 3 darab, az rohadtul nem lesz elég, szóval akkor még kivárunk egy vasércet. Jó, nem várunk ki egyet se. Akkor szépen így megindulunk, mert most már tényleg így nem lesz jó, hogy ebbe a videóba úgy fogom vége lenni, mert hogy már csak 4 óra a videó végig, és én még csak el sem indultam lefele a barlangba. Na de most már tényleg, most már ideje lesz megindulnom. Nem lassúskodnom. Na hát az itt is van egy szép nagy szénmennyiség amúgy, ami azt illeti. Óvatosan kell játszanunk, srácok, ugyanis hardcore-ban nyomjuk, és egy minden egyes hardcore videó egy olyan 30 percre számítok, nagyon max egy ilyen 5-10 percre lesz hosszabb, ugyanis a hardcore-t nem szabad nagyon-nagyon erőltetni, ugyanis ha meghalunk, akkor kevés videó lesz belőle, ami nagyon nem jó. Tehát átlagban 30 percet szeretnék így rárendelni, és szerintem az bőven elég egy hardcore-hoz. A Survivor-t pedig folytatni fogom, nincs probléma gyerekek, azt mindenképpen fogom folytatni, ugyanúgy gyönyörűen, csak hát most ugye egyelőre most mondtam, ugye, hogy nem volt videó, aztán most megint lesz, szóval nincs tényleg semmi baj. Remélem, hogy egyszer majd tényleg nézetté fognak válni ezek a Minecraftos videóim, mert hogy legfőképpen én csak Minecraftos videókkal szeretnék foglalkozni így egyelőre. Kihangsúlyozom, hogy egyelőre. Ugye most van Unturned is, szóval most egyelőre 2 fajta játék lesz a csatornán, az Unturned és a Minecraft. Aztán lehet, hogy útközben még becsatlakozik egy Minecraft Counter-Strike Global Offensive, azaz a CSGO nevezetű játék, ugyanis én azzal szoktam sokat játszani. Általában. No de, menjünk is felszínre. Szerek egy kis követ, ugyanis kell most egyelőre nekem. Viszontlatosan kevés kő van egyelőre nálam, most kicsikét. Oh yeah! De jó volt ez, hogy szétszedtem ezt a blokkot. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Sok vas megint. CF2-re egyáltalán nem gondolkodtam, hogy ezt akarok-e, mert egyszerűen nem szeretem azt a játékot, nem tudom, valami oknál fogva rengetegen szeretik, de hogy miért, azt ne tőlem kérdezzétek. Szerintem egy eléggé unalmas egy játékról van szó, tehát én a TF2-t így nem igazán gondolkodtam azon, hogy így belekezdjek így a TF2-nek a világába. Sajnálom. De lehet majd, hogy egyszer majd így mégiscsak lesz róla videó, hát nem tudom, tényleg egyelőre így nagyon nem úgy fest, hogy majd lesz így a közeljövőben. Súgy. Vascsákánnyal kockolunk itt a játékban. Zsír. Na, de legalább van most 5 darab vasunk pluszba. Szóval, ha visszavisszük, akkor majd megint lesz jó kis mennyiségben. Egyelőre így ide jönnék el, aztán majd később lemegyek. Hát, hogy nem lesz amúgy ez egy olyan óriási nagy barlang, de hát majd kiderül. Útközben. Hú, látom, hogy már telített egy 64 szlotos, vagy egy, láttam összetelt egy 64 darabos szén, igen, aha, összegyűlt. Nagyszerű. Gondolom itt már vége lesz a helyiségnek. Oh my god, és nem. Jó, akkor lemegyünk. Visszafordulunk és lemegyünk a másik irányba. Nagyszerű. Ó. Hoppá, megint vas. Elzárjuk ezt a folyamot. Kussoljál be. Kösz.
Mocskos állatkínzó vagyok, tudom. Tehát most egyszerűen irritál ennek a nevérnek hangja, amit berakták, szerintem elég irritáló. De nevérhang, király. Ja, hogy így lent igazából úgy ennyi volt. Ja, jó, akkor viszont tényleg menjünk elfele. Akkor abba az irányból nem visszafordultunk, ugyanis azt hittem, hogy itt egy nagyobb hely lesz. Na, pókica. Hú. Mert megdöglött az a szemét. Úristen! Az ott rohadtul mély hely. Csak is úgy merek lemenni, hogyha csinálok magamnak legalább egy vas melvértet. Most már úgyis lesz egyelőre annyi vasom, amiben majd szépen meg fogom tudni mindezt csinálni. Elnézést, tényleg nem akarok úgy addig lemenni. Plusz a másik fele meg, hogy már megint kezd esteledni, szóval megint alszunk egyet. Na de, itt is vagyunk. Kajával egyelőre eszméletlenül jól állunk, szóval azzal nem lesz semmiféle probléma. Szeneket azokat ide mind lerakom. Jó, nem mindegy, de 23-as ilyen elviszek. Jó, addig kimegyek egy kicsit a felszínre. Yeah, baby. Azt a mindenit. Oh my god. Gyönyörű. Ez most tényleg eszméletlen gyönyörű. Baszki. Nos, na de viszont itt most vége lesz a videónak. Ugyanis egy telefont kaptam, és én nekem viszont most pattannom kell, komák. De szerintem ez egy jó részlet, remélem jó rész... Vágni bele még egyszer. Szóval remélem, hogy ez egy jó rész lett, és készülök minél hamarabb a következő résszel. Ennyit akartam volna nektek mondani, szóval köszöntöm, hogy megnéztétek a videómat, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és ennyi. Na, sziasztok, és várlak minél hamarabb titeket a következő részemmel. Szervusztok!